Egyszerű tovafutó varrat. Egy egyszerű csomós öltést készítünk, a fonalakat megcsomózzuk, és csak a rövid szárat a csomótól 1 cm-re levágjuk. A hosszabb fonallal folytatjuk a varrást, úgy, hogy az öltések egymástól körülbelül 1 cm-re legyenek. Az öltés ki- és bemeneti pontjai egymással szemben helyezkednek el, merőlegesen a seb szélre. A pontok között a fonal a seb vonalat ferdén keresztezi. Az utolsó öltésnél nem húzzuk át teljesen a fonalat, hanem a tűs fonalat a túloldali dupla fonalszárral csomózzuk meg apodaktíliás módon. Kétszer körbe tekerjük a forgó körül a fonalat, majd a tűfogóval megfogjuk a dupla fonalszárat, áthúzzuk a hurkon, és elkészítjük az első apodaktíliás csomót.
a fonalak megakadályozása érdekében további ellentétes irányú félcsomókkal zárjuk a folyamatot. Megakasztott tovafutóvarrat. Az első öltés egy egyszerű, csomós öltés. Az ezután következő második öltést a csomó oldalán, azaz magunktól távolabb indítjuk. Visszaöltéskor a fonalat az utolsó húrok alatt vezetjük át, és így folytatjuk a sebszélek összeegyeztetését. Intrakután varrat. A sebzugtól 1 cm-re beöltünk úgy, hogy a sebzugban vezetjük ki a tűt.
A sebzúgtól kezdve az epidermész és a dermész határán vezetjük végig az öltéseket, a felszínnel párhuzamos síkban. A fonal hosszabb részével körülbelül 1 cm hosszan felváltva öltünk mindkét oldali dermészbe. Az öltés bemeneti nyílása az előző öltés kimeneti nyílásának magasságában vagy kissé feljebb legyen. Mikor elérünk az ellenoldali sebzúghoz, akkor 1 cm-re a sebzúgtól öltsünk ki.
Zárásképp a fonalat önmagával csomózzuk. Hurkot képzünk a tűfogó körül, majd körülbelül 2 cm-re a bőrfelszín felett megragadjuk a fonalat. Ezt követően a fonalat áthúzzuk a hurkon, majd a keletkező csomót a bőrfelszínig lecsúsztatjuk és meghúzzuk. A csomózási lépést 3-4-szer megismételjük, úgy, hogy rövid, dupla fonal végirányba hurkolunk és ellentétes irányba húzunk. Ezt követően a szutúra ellenkező oldalán is megismételjük az előbb elhangzott csomózási metódust.